Le festival Sziget, le plus grand événement musical en Hongrie, prend position contre l'invasion russe de l'Ukraine. Cette année, une dizaine d'artistes ukrainiens se produisent au festival. La plupart d'entre eux ont été accueillis par une ONG créée par des travailleurs de l'industrie musicale ayant perdu leur emploi à cause de la guerre. People in Ukraine got more interested in Ukrainian music than before, and that's why I began to perform more. Or I've got more like monthly listeners on different platforms. Le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés est aussi présent à Sziget afin d'attirer l'attention sur les problèmes des réfugiés. Már nem arról van szó, hogy a határon vagy különböző ilyen gyülekező pontokon kell ételt vagy takarókat osztani. Most már arról van szó másfél év elteltével, hogy segíteni kell a menekülteknek beilleszkedni, integrálódni a társadalomba, hiszen mindenki láthatja, alig ha lehet bárkinek kétsége a felül, hogy ez a háború még sokáig el fog tartani. Il y a aussi des Russes parmi les festivaliers. A tavalyi évvel ellentétben idén nincsenek orosz fellépők a fesztiválon, de az orosz vendégeket most is szívesen látják, amit mi sem bizonyít jobban, mint hogy a bejáratnál most is ki van rakva az ország zászlaja. Originaire de Russie, Tatiana est heureuse de vivre en Hongrie. I moved here for work and I feel Hungary is a very welcoming country. I don't have any issues. Une chose est sûre, le festival Sziget a suffisamment de place pour accueillir les drapeaux russes et ukrainiens.